legnagyobb hozadéka, legnagyobb ajándéka ennek az elmúlt néhány hétnek, hogy rengeteg embernek sikerült visszaadnunk a hitet a demokráciában, és úgy tűnik, hogy az emberek valóban erre vágytak, erre vártak, és részünkről ez minden befektetést és munkát megért. Azok is sokan lehettek viszont, akik ezt nagyon nem akarták, hiszen az elmúlt hetekben a leghajmeresztőbb eszközökkel próbálták megakadályozni azt, hogy mi itt jó eredményeket érjünk el. Az első napoktól gyakorlatilag az utolsóig állandó támadások alatt álltunk, és mindenféle módon próbálták ellehetetleníteni a munkánkat. Ultraszopás lesz most. Most az a mondás, amivel elkészülünk itt ma. Át kéne vinni fél hétig bezárólag, ami azt jelenti, hogy innen 3-4-6 körül jól elindul. Azt intézzük a Bécsi útra. Kocsival átvisszük mikrobusszal. Ezt úgy csináltuk most, hogy amikor Szegeden van ez a sátor, akkor úgy hívják, hogy Szeged valamennyi, amikor viszont Acsódon van, akkor Acsódnak hívják. Az jó, de ha Szegeden belül mozog, és más a nyitva tartása délután és délután ugyanaz a kódja. Akkor ugyanaz a kódja, igen. Na ez nekünk azért nem jó, mert olyan visszaéléseket tapasztalunk, megnézem a sátram lejárt, és megnézem, hogy a másik sátornak mikor van a belépése, elmegyek a nyugdíjas otthonba, és szépen belépek a másik sátornak a belépésével, és elkezdek ugye szavaztatni. Amit nem tudunk megakadályozni azért, mert egy 600 darab olyan eszköz van, amiben nincs GPS. Tehát eleve nem tudjuk belőni azt, hogy elmozdult-e a sátor a helyszínről. Tehát ennek a megoldására azt találtuk ki, hogy minden egyes mozgós sátornál van egy beosztás, ami 10-től 14-ig tart, minden sátor a saját kódját kapja, akkor nem lehet visszaélni ilyen szempontból ezzel az egész történettel. De akkor ennyi tablet volt összesen? Telefonból kellett nagyon sok mindig, a tabletből nem kellett olyan sok. Szerintem több volt. De a 40 momentumos tablet az meg nem lesz elég. Ja. 2 helyszínre meg pláne nem. Ez azt jelenti most, hogyha szűkre vesszük a keresztmetszetet, ugye ha van 110 telefon... Bocsánat, 110 meg 30 a szonda. Igen, tehát 140. 140 telefon, igen. Tehát azzal gyakorlatilag azért 140 operátor a saját gépe van, el tud ketyegni. Igen, de egyébként ezeken a telefonokon az azonosítás is tud menni. Legalább úgy. Csak ugye egy embernek lehet, hogy 2 eszköz kell. Igen, igen. De tehát a tabletet abszolút tudja helyettesíteni is a teló. Hát csak egy ekkora kijelzőn látni hát azt, igen. ekkora igazolványszámot, az nem ideális. Fordítva csináltuk, hogy a telefont helyettesítette a tablet. Igen, de az de nagyon ha jól értem, szar, most hogy akkor kényszer ti volt. tudtok biztosítani 140 telefont, mi tudunk hozni 40 tabletet,
És akkor az a kérdőjeles, hogy ti tudtok-e még 40 tabletet hozni? Igen, nagyjából így. Jó, és akkor ezt ki tudjátok már deríteni, hogy Budapesten ezt már elintézem. Amúgy jó lenne szerintem, biztos, hogy szükség lesz rá. Na gyerekek, igazából kurvára nem vágom, hogy kezd a kocsit vezetni. Könnyű Gyök kettővel fogunk menni. 150 méter múlva forduljon jobbra. Egyből az ember. Fú, gyerekek, bocsi. Jó, bocsi, jó, nem, Puzsér. Várjál, most hogy van ez? Most egyesben vagy. Most egyesben vagyok. És most? Most nullásban. Most nulla, na barom. Mi az, hogy 28 perc? Hello, bocsánat, csak két fel akart mondani a koordinátor, és muszáj volt egy kicsit Jézusom. helyre raknom. Jaj. Jó. Na, jó van gyerekek, akkor viszonylag gyors és operatív utolsó megbeszélés a második menet előtt. Leginkább arra számítanak a koordinátorok, hogy a hideg az, ami be fog baszni, tehát hogy ki fognak dőlni a felénél majd az emberek. Ettől félnek leginkább. Budapesten iszonyatosan sokan jelentkeztek, önkéntesek, de ez vidéken sajnos nincs. 11-től este 7-ig, így vagyunk kb. Fixen 60-an, amiben még mindig nem töltjük meg a villányit, de hát az nem baj. András mondta, hogy beszélt az ovisokkal, és elmondta nekik, hogy tiszteljen, hogy akkor mi is fog történni offline, és hogy nem frissült az EBOR ilyen szempontból, és a levelet megfejezzük be, minél hamarabb ki tudjon menni. Neked egy pár óra, vagy átfussam. Melyik levelet? Amit kimegy az OLVK-nak a tesztről, meg az infókról. Csak úgy emberek vannak, hogy semmit nem értek abban, amit történik. Nem. Most is. És akkor ilyenkor viszont között. Nem, vagy csak a Szegeden belül csinálja? Ez ne nyúljunk itt, ne adjunk hozzá újakkal. Az egyes, melyik a kettes. Van a Becsekáruház Uránbányász tér, azaz lenne az egyik, és Kossuth tér a másik, nem tudják, hogy melyik. Pécs, igen. Az 5-ös választókerületről szeretnének valakit, aki az előválasztás.hu oldalt kezeli. Most már. Írják egy e-mailt. Jó. Ilyen leszek én. Írják egy e-mailt, nem adok mi vagy. Én itt sem vagyok, én megyek be, leülök én is oda. Jó. Tessék Szabina, kinek mit tudom beosztani, milyen felhasználónél? Szia! Magatokra. Hello! Léci vegye fel. Hello, igen, mi a felhasználónél? Dorka, Adit, tudnátok benni telefonokat szállítani, Léci, folyamatosan csöngenek, és nem tudom egyszerre egyedül az összeset. Jó. Még mondhatom a problémát, az a probléma, hogy az előválasztás.hu-n nem pontosak a helyek, hogy hol szavazzon a szavazó. Haló, igen? Tével? Most már nem is működik, igen. Jó. És hogyha küldik az e-mailt, akkor hol küldik? 8-tól van beosztás. Mennyire nehezítették meg a pártok mondjuk az A-hang dolgát azzal, ami az első és a második forduló között történt? Azért már nagyon régóta együtt dolgozunk, tehát hogy itt már összecsiszolódott annyira a társaság, ugye egy légtérben is vagyunk és folyamatos kommunikációban, úgyhogy amint van döntés a pártok részéről, arról mi is azonnal tudunk rá reagálni, de az valóban fontos, hogy egy csomó esetben ezek utolsó pillanatos politikai döntések tudnak lenni, amire az A-hangnak kell tudnia reagálni és felkészíteni a rendszerét. Tehát itt egy országos, nagyon komplex rendszerről beszélünk, amit építettünk, és ugye a nagy támadás után ezt 24 óra alatt sikerült helyrehozni egy közös pártos és A-hangos koprodukció eredményeként. Szóval ez egy óriási munka, de most már szerintem zökkenőmentes lesz ez a második forduló. Isten bassza meg, tökben basszuk a motor.
Na jó, de Máté, hát 1-es, 2-esben mentem végig, nem volt a kézifény. Hát nem mondtam, hogy te bocska, de hát eddig a világon semmi nem volt, bazd meg, mi a pöcs ez? Támogató állampolgárokat, pártokat, szervezeteket, közösségeket arra kérem, hogy az előválasztás második fordulójában Márki-Zay Péterre szavazzon. Az előválasztásnak se tesz jót, amúgy itt volt 3 esélyes jelölt, abból érted, a második fogja magát és kifalsul a sztoriból. Érted? Jó, de nem ez jelenti azt, hogy ez egy valódi cucc, amit csináltunk, érted? Akkor lenne igazán tehát, valódi. annyira felkavarta az egészet, az meg. Érted? De ez az, amire kb. Senki nem számított, ez a forgatókönyv. Ez egy olyan szenárió, amit senki nem látott előre, meg nem láthatott előre. És ezt a szavazók meg az előválasztás hozta felszínre, érted? Mit tapasztaltok egyébként a részvétel kapcsán, mennyire nagy az érdeklődés? Ugye sokan attól tartottak, hogy itt a politikusok közti csetepaté, ez rányomja a bélyegét a részvételi adatokra is. Hát egyelőre az első nap az majdnem rekord volt, tehát több mint 78 000 ember szavazott vasárnap. Szavazásra váró emberek a Nyugati térnél és hosszú sorok a Széll-Kálmán téren. Kedd reggel is hatalmas volt az érdeklődés a szavazósátraknál. Nem indul be. Most csak szivatsz. Nem indul be. Aha. Nem tudom. Fogalmam sincs. De én még itt szar helyen vagyok ráadásul. Hiszem el. Nézd, hogy nem indul. Aj, bazd meg. Komolyan? Volt már ilyen? Soha. Soha kéne érni fél hétig. Igen. Abdal Magdi Szabrina vagyok az AHANG-tól, és a szavazatszámolással kapcsolatban szeretnék kérdezni. Szuper! Oké, és köszönöm. Jó, tegeződhetünk? Vagy mi lenne? Oké, köszönöm. Egyszerűen az a kérdésem, hogy bejelöltet, hogy tudnál nekünk segíteni vasárnap 8 és 3 óra között számolni, és hogy ez aktuális-e még. Nagyon szépen köszönjük a felajánlását. 2 műszakban fogunk tudni szavazatot számlálni. Az első műszakban lenne nagyobb szükség most önökre, 8 órától 3-ig. Jó, igen, de nincs internet, azt kell csinálni, hogy kattints léci van egy olyan alkalmas, hogy léjáróház, az nincsen lezárolva elméletileg. Szuper, és akkor és a keresőben ír be azt, hogy kár, hogy szar, mondjuk. Annyi történt, hogy egy 25 000-es pakkazza rosszul rakta rá nyomda. A jó hír az, hogy van 25 000, ami jó. Igen, a rossz hír az, hogy 25 000, ami rossz. Most a 30 000-ből. Jó. Rájuk, mert itt még azóta is áll, ráadásul most ugye ide jön a Márki-Zay, úgyhogy valószínű, hogy még is jönnek. Jól van, oké. Jó. Jó, köszi, akkor mennek majd. Köszi, ciao. Hello. Annyi a kérés, hogy amivel beléptek, azt írjuk föl, mert ott majd, amikor jönnek az adatok, látni fogjuk, hogy... Nézzük a Nyugatit? Legyen egy olyan, ahol annyira nem probléma, mert ez a végső számolásnál, ahol nagy a forgalom, Széll-Kálmán, Nyugati, valami ilyesmi, igen. Igen. Rendben, köszönöm szépen, további is a szavazókörökkel. A lakcímkártyát kérnem szépen. Jó napot kívánok, a személyigazolványát legyen szíves mutatni. Tökéletes, köszönöm. Most legyen szíves a lakcímkártyájának azon oldalát bemutatni, amelyen a személy azonosítója található. Akkor bezár, és be kell pakolni. Nem, ha ott vannak, nem mennek. Tehát ha ott vagyunk, nem mennek el. Nem engedjük, az meg. Ezek órabérben vannak, tessék.
Képzeld el, 2 kocsink robbant le egymás után. Most visszük a megyei depóba, ami a Megyországszerte sok papír, meg minden, és először olajtartály, nem tudom én mi volt, kifüstölt a merci, utána meg egy Citroennek lemerült az aksia. 106 dobozba bele kell rakni 300 zsákot. Plusz még azokat plusz a tablettartókat. Azt még egyesével. Azt egyesével. Az acskókban. Ja, meg még ott vannak a szórólapok is. És erre lesz 25 percünk. De mellé nem tudjuk rakni, mert akkor össze lesz fóliázva. Ja, hogy mind össze lesz, jó. De hogy így arra várunk, hogy akkor ez meg legyen, jó? Hozzuk. Mind a 60 000 sikerül? Igen. Szuper. Hát akkor 30-et ha majd kipakoltunk, akkor... Ja, most az a sürgős, hogy ezeket beletoljuk, igen, azt mondta az Edina, úgyhogy... Ilyen dobozok vannak, hogy az jó, az is jó. Útvonalterv, és be fogok szúrni egy megállót. Ne hagyjad, én csinálom. Igen? Felraktam töltőre. Nem. Ameddig jár a motor, addig baj nem addig jók vagyunk. Ha többször beolvasod, akkor működik az idő. Nem, meg 2-3-szor beolvastam, és ugyanazt írtak. Nekem is. Én most nem mondja, nekem most mind a 2-szer van, hogy de addigra megisszunk, eltűnik az internet. Szóval írtam, akkor a beosztások az úgy... De nem ez az internet. Nem ez az internet, én mobilnetről megyek ki funkciós internet. És a szerverünk interneten. De most beosztásom nincs, belépni be tudtam végre. 16 millió request van egy perc alatt, úgyhogy ezt hiszem. Már megint kívülről? Igen. Location West Europe. Azért mondom, Európot tedd be a faszba. Nem Angliából jönnek a támadások, hallod? Nagyon próbálkoznom. Aha, nézd meg! De akkor is csak azért, mert lekapcsáztuk az egészet, azért nem át. Most ez történik éppen. A normális használathoz képest. Igen, ez úgy látszik, hogy országosségban, mert az előbb hívtak 2 másik, teljesen másik helyről. Nem tudnak továbbítani, még csak 2 ember próbálkozik, nem mertem. Igen, azt írja, hogy a szavazó továbbítása során probléma lépett föl, error kód 2.1020. What the fuck? Azt közölték, hogy az online szavazásban lehetnek fennakadások, mert folyamatos nagy erejű terheléses támadások érik az informatikai rendszert. Jó napot kívánok, Csepegi. Köszönöm, jó munkát. Voltál már? Igen. Igen, ez rendszerhiba lesz, egy picit várjanak, jó, 10 percet. Ők dolgoznak a rendszergazdálkodóknak. Jó, szuper. Ez a Szabina hang. Internet probléma? Szia, Kata. Jó, mi? Igen. Megint nálunk van a gond. De dolgozunk rajta. Jó, egy 5 perc türelmet, és ha nem jól meg, akkor Lépci hívjál minket vissza. Oké? Okay? Elment az internet? Hát akkor nem sajnos. Hogyha tudtok maradni, és meg tudtok várni ezt a javítást, akkor ne térjetek haza senkit. De hogyha nem akarjuk, az álljatok be, és akkor sajnálom, hogy így ért véget. Köszi! Szia! Hello, jó napot kívánok! Köszi, Szandina a hang!
Oké, viszont. Igen, ha nincs internet, a rendszer hiba lesz. Úgyhogy várjanak egy kicsit. Igen. Lehet, hogy egy restart fog kelleni. Ő is azt írta. Tegyél be még gépet. 10-nél vagyunk. Ne bacakodjunk, mert áll az egész. Jó, csináljuk meg. Az ország minden pontján nagyjából egyszerre állt le a választást kiszolgáló számítógépes rendszer. Próbáljátok meg hát mintha 15 millió ember egyszerre akarna valamit csinálni. Rácsatlakozni. Hát iránt kivenném. Hát figyelj, annyival kevesebb lesz. Hát. Jó. Várjál, is in, és akkor mi van még? And, host name, does not... De az miért van ott? Mert onnan ki a faszom? Azért, mert az all-backend-del beszélgetni kell tudni az applikációnak is, ami össze-vissza kapcsolódik mindenhonnan, mert az Azure is több helyről jön. És miért is in? Nem equal to? Nem, az egy dolog az equal to. Amúgy meg kapcsát rakhatnánk United States-re is. Miért nincs? Van most challenge. Igen? Szia! Hát, kicsit visszahívtam, még dolgozunk, bocs, rajta. Várni kell még egy kicsit, jó? Köszönjük. Javít. Hát 5-10 perc, ha azt mondták, akkor 5-10 perc. Jó? De mi nem beszéltél velünk. Na, oké, csörög 100 telefon egyszerre. Jó, köszi. Rendszerhiba van. Igen. Jó, viszontlátásra. Most beraktam azt, hogy oké, az evol, az ne legyen lekapcsázva. Na, akkor szuper, akkor tudják csinálni, amit akarnak, de a login, attól még le kell. Akkor legyen a login se legyen lekapcsázva, és a tűzfalszabály úgy nézett ki, hogy alkalmazza, hogyha nem evol, vagy alkalmazza, hogyha nem login. És emiatt mind a kettő, ez gyakorlatilag egymást kizárja, úgyhogy olyan tűzfalszabály kell, amiben ezek így együtt állnak. És vagy, ezeket kell beírogatni. Csukon, ne kamerázunk. Jó, még vizet se ittam, az. Nem érkezem azt. Van itt ilyen savmentes, de van egy egész is. Jó. Nem menj le most, bazd meg, nem. Most lehet visszamenni, mi az a trébe. Menjünk a trébe. Ezt nem hiszem el, bazd meg, mi a faszért? Hát meggondolhatod, első meg utolsó napra időzítenek minden, most még hátra le tudják gyakni. Hát de hátra még le tudják gyakni, hozzáférnek, még meg tudják blamázni. Összesen 1800 dobozt kell kibontani. Ezúttal az országban leadott összes szavazatot egy helyen, Budapesten számolják össze. Több mint 1000-en a Számoljuk Együtt mozgalom önkéntesei és az összefogásban résztvevő pártok delegáltjai vesznek ebben részt. Elsőként beolvassák a lapokat azonosító QR kódokat, majd jelöltenként szétválogatják, végül megszámolják a voksokat. Az előválasztáson személyesen és online is lehetett szavazni. Az online rendszert az utolsó néhány órában túlterheléses támadás érte.
Érvénytelen 915, nem hitelesített 6201. Kérdés, hogy ezt be tudjuk-e simán érvénytelennek, vagy nem. Döntsétek el. Hát mindig könnyítettük be őket. És akkor Klára 28, 36, 77, tehát 283.677. Még egyszer 28, 36, 77. És Márki Márk pedig 371.560. A lényeges százalék, ezt a következőre alakítja. Igen. 56,1. 56,1. És 42,8. 662.363 szavazat alapján 56,7. Már fogok kezdeni, mondjuk üzenetet a alapján, aztán az 5 részeredmény, utána én jövök egy rövid, 2 perces lezáró beszéddel és a végeredménnyel teljes számmal. Jó? Dobrev 39-36, meg 491, egyenlő 44-27. Dávid a 5. Dávid az első, meg az 5., hogy 5 megyénk van. Igen. Én a 3. Igen, úgy van, hogy először Budapest 5 elő, aztán 18-al te, utána a Hajdúval a Véres, aztán a semmi akarja, mert Dávid ez a jövök én Pester, és ő Borsodban, vagy fordítva. Én vagyok a második. Igen. Hova megyünk? Ott, ahol a fiatalember áll. Thank you.